Jó, azt hiszem minden megy. Nem tudom mennyire vagyok fajnlegény a képben. Úristen, lámpalázas vagyok. Most lefagytam. Mondd be 100 lombattai földit. De az elején baszkoló szokott lenni, ne haragudjál, ez is semmi baj. Tehát akkor üdvözlök mindenkit, újra Na, ezt is elkezdtem. Üdvözlök mindenkit a Café Cast következő műsorában, ahol most Zizi a vendégem, aki rapperkedéssel, szövegírással foglalkozik. És azért hívtam meg őt most a műsorba, hogy meséljen egy kicsit a tapasztalatairól és karrierjéről, meg az ehhez hozzátartozó dolgokról. Első körben, mint mindenkitől, tőled is azt kérném, hogy mesélj magadról egy kicsit. Hát bro, a legeleje 97-es fehérvári születésű, RCS, Ercsibe deportált rapper gyerek. Nagyon hamar megismerkedtem így a zenével. Én egy kisvárosban nőttem föl, egy kis zsákutcában, ahol olyan haverjaim voltak, akik ilyen 4-5-6 évvel voltak nálam idősebbek, én voltam a legfiatalabb. És tudod, mentek ezek a kis szokásos bandázások, mint mindenkinek, és nekik már volt olyan technológiájuk, hogy telefon, ami még nekem akkor ez nem volt ám mindenkinek, és akkor mutogatták az akkori ponttól ilyen aranykorszakot, hogy Snoop Dogg, 50 Cent, meg Exhibit, meg ilyenek, és akkor az azonnal berántott engem, meg elkezdtem érdeklődni. És ami ez nagyon nagy fun fact, de képzeld el, hogy az egyik haveromtól akartam kérni a Need for Speed 1 játékot, kiírt CD-re, és akkor hazamentem betenni a gépembe, hogy majd én feltelepítem, nem jött ki a telepítő, hanem a Windows Media Player, mert kiderült, hogy rossz CD-t adott a haverom, és az Exhibitnek volt a Restless című albuma. És annyira csalódott voltam, hogy nem tudok játszani, de mondom, most már végighallgatom. És akkor visszavittem a haveromnak, hogy figyelj, már tök fasz az a CD, csak hogy ez nem a játék. És akkor mondja, hogy jaj, de hogy amúgy tudod, hogy ez az Exhibit az, aki a Pin My Ride-ba a host, azt vágod azt a műsort, a régi. Megvan. When we first got your car, it was all jacked up, old family truckster style. Na, és akkor ott az úristen, hogy berántottam magamat, amekkora még okoskodások mentek ott a gépen, elkezdtem utána járni ki az Exhibit, és akkor onnantól kezdve úgymond mély zuhanás bele a rappelésbe. Fia. És ez egy 8-9 évesen, ja, és akkor utána jöttek a magyar rap zenék, akkor még fórumokon lehetett egymással ismerkedni, hiphop.hu, Blues Brothers, és ott ez azóta benne ragadtam. Mikor kezdtél el szövegeket írni, sajátokat? Hát, amit mondtam, hogy ez 8-9 éves volt, amikor ebbe bekerültem, a szövegírás az meg olyan volt, hogy nem tudom, kb. 12 évesen, 13 évesen ilyen Sub-Bass Master szövegeket írtam át, hogy meg volt ugyanaz az alap, tudod, az alapja a szövegnek, de hogy így beleírtam egy haveromról valamit, hogy ez fiad, mintha én írtam volna, és akkor nyilván utána már elkezdődött a teljes saját szövegírás, meg freestyle, de hogy ez régen úgy volt, hogy tudod, ilyen 8-10 perceket gondolkodtunk 2 soron, és akkor rárepeltem a haveromra, hogy milyen a kabátod rajtad, és akkor úristen, mindenki freestyle-oztál. És akkor ez így 2 sor volt, aztán így, hát jött minden magától szépen sorjában az idővel. Aztán a szövegírás az ilyen, mellette ment a freestyle, voltam dialektus versenyeken és ilyen It's Right freestyle-okon, azt annyira nem éreztem magaménak, úgyhogy maradtam a szövegírás mellett. Zenével nem foglalkozom, mármint beat készítésre, hanem így én megmaradtam a szöveg. Viszont szeretek ott lenni az elejétől kezdve azzal, akivel dolgozom, hogy épül fel azon, hogy tudjam, lássam, halljam, szóval azt azért szeretem, hogy ott vagyok. Tehát akkor nem is jártál zeneiskolában? Vagy? Képzeld el, de volt. Én nekem elvileg hangtechnikus amúgy a végzettségem. Ja. Csak úgy volt, hogy ez a Covid kellős közepébe baszott be, és a gyakorlati órák ezáltal kb. Elmaradtak. Az elméleti része meg online azért az nem olyan, mintha ott vagy bent a tanárral. Persze. Elvégeztem, elvileg az vagyok, soha büdös életben nem dolgoztam ebben a szakmában, de annyira megtanított, hogy azért, mint mondtam, hogy ha ott vagyok az elejétől a végéig a zenekészítésben, a masterelésnél is, akkor tudom, hogy mi történik, meg bele tudok szólni. De hát igen.
És ez úgy nem is fogott meg, hogy te inkább ezzel akarsz foglalkozni? Egyáltalán nekem ez a mindenem így, hogy szövegírás, meg a rappelés, de én ebbe tudom magam a 100% odaadni, aztán most csak belepofázok, hogy mi legyen. De jaj, ennyi. És milyen neki éled meg így akkor ezáltal így a stúdiózást? Hogy néz ki egy nap, amikor azt mondod, hogy jó, akkor megyünk, elmegyünk a stúdióba, a felvételeket készítünk, mi ennek a procedúrája? Hát az attól függ, hogy hol veszünk fel, mondjuk egy jó ideje most már van egy fix stúdiónk Százszalombattán, a 100 Productions, de voltam előtte 1000 helyen, tudod, és annak mindegyiknek meg volt a dinamikája, annak a helynek, meg annak az embernek, akinél felvettem. A legelején a saját spanyaimmal, akkor még egy Skype mikrofonba vettünk fel, hülyéskedtünk, az egér kattintás belehaladszódott a felvételbe, tudod, tehát ez egy nagyon kis izé volt még, Loki, de hát utána, ahol most vagyok, amit most tudok neked mondani, fixre a 100 Százszalombatta, ott ugyanez az, amit mondtam, hogy szeretek ott lenni az elejétől kezdve, a hangmérnök sráccal teljesen megvan a kontakt, meg megvan a közös vibe, úgyhogy én nagyon szeretek ott felvenni. Amikor én például behívok valakit vendégelőadónak egy zenébe, azt is szeretem, hogyha nem az van, hogy ő otthon fölveszi valahol, hanem akkor érted, akkor eljön hozzánk, eltöltünk egy napot, és akkor úgy éljük meg közösen, mert szerintem annál nincs nagyobb flash, mint hogy együtt ott csináljátok meg a zenét. Egyetértek. Beat készítés akkor nem is érdekel sosem? Itt telefonomon van 2 applikáció, ahol lehet pötyögni, nem tudom, vágod el ezeket, ilyen one-shotok vannak, van egy kick, egy bassline, amit tudom, és akkor azok így tudod nyomogatni? Ja, olyan, mint egy ezek az akaik, az NPC-k, de hogy én ahhoz annyira nem konyítok, úgyhogy nekem telefonon van egy ilyen free app, és akkor ezt figyeld, mit tudok, és akkor ledobolok egy 4 ütemet, tudod, de amúgy nem. Nagyon sokszor nekiültem, neki seggeltem a beat készítésnek, de nem, kiidegel. De hát ez nem az énre szórtam. És a stúdióban inkább úgy szoktál menni, hogy már van egy zenei alap, vagy ott szoktátok helybe elkészíteni a zenei alapot, vagy a producertől vásárolsz alapot? Általában azért tehát hallom, hogy mire szeretnék rappelni, mondjuk küld egy loopot, tudod, de az még csak egy ilyen full basic loop, és akkor ha az megtetszik, akkor a producert is megpróbálom elhívni a stúdióba, hogy jöjjön el, és akkor ha ott van, akkor ott tudunk bele kiállást tenni, ott tudunk beletenni még melódiát, ott tudunk beletenni még bármit. Úgyhogy, tehát én szeretek a beatmakerrel is konzultálni végig, hogy mi a helyzet. Én nem tudok, rábízom a producerekre, és akkor úgy érkezünk meg, hogy van egy ötletünk, és akkor azt meg ott születik meg. Nekem az a fontos, hogy ott szülessen meg. Mi volt az eddigi legkellemetlenebb pillanatod ilyen stúdiózás alatt? Hú, haver, nevet nem akarok mondani. Nemrég volt nálunk a 100-ba egy elég, hogy mondjam, neves rapper. Hát, akibe azért lehetett csalódni, úgymond, hogy hát nem szeretnék ebbe belemenni, nem akarok ebből itt ilyen személyes kontaktot kihozni, hát nem jön többet. De ezt majd adáson kívül megbeszéljük, Vagy csak azért kérdezem, mert mindenkitől szoktam ezt úgy érdeklődően faggatni, hogy mik azok a személyes tapasztalatok, ami alapján így szerintem kurva kínos, amikor oda jön okoskodni valaki, amikor te meghívod. Nyilván legyen ötleted, nyilván legyen benne neked is dolgaid, de az, hogy úgy jön oda, hogy minden úgy legyen, amit ő akar, az kurva gáz egyébként. És hogyha abban még nem enged, az sok minden kiderül az adott rapperről, vagy beatmakerről, hogy ki hogy áll ez az egész, azt tudod, és akkor az ott nagy csalódások vannak amúgy. Most, hogy egy kicsit visszatekerjem az időt, most elmentünk ugye a stúdiózás felé, kicsit mesélhetnél arról is, hogy hogyan kezdődött ez az egész karrierépítés dolog. Tehát ugye tudjuk azt, hogy elég fiatal korodban kezdted el ezt az egész szövegírás, meg a rapperkedés, de mikor kezdett ez úgy átfordulni arra, hogy elmész fellépni, hogy bandázol több emberrel, felvételek, első album? Most sok mindent soroltam el, de sok mindent soroltál, viszont ez kb. Egy ilyen buborékban van benne az egész, viszont nekem ez az, ami full nem megy. Tehát az, amikor nekem social médiára kell kitenni a dolgokat, promózni kell magamat, na ezt nem szeretem. És ebből a szempontból sajnálom, hogy nem régebben születtem, amikor még a zene volt, és nem az, hogy most már egy zenének kell lenni, TikTok videónak kell lenni, Instagram Reelsnek, faszom tudja, mit kell még csinálni ahhoz, hogy te befussál,
és ez kvázi magamutogatás szerintem, tudod? És akkoriban, amikor még én elkezdtem, akkor még szerintem pont a határ volt, hogy akkor még csak a zene számított, meg CD, tehát most ki a faszom bőle meghallgatni egy albumot A-tól Z-ig, tehát ilyen már nincsen. Igen, és ez nekem kimaradt, még a mai napig kimaradt, hogy nem tudok karriert építeni, nem is akarok, én a zenét szeretem, zenét szeretek. Aztán innentől kezdve, aki meghallgatja, nem szeretem mutogatni a dolgaimat, meg hogy beleadni más ember szájába, tudod, hogy nagy itt vagyok, hallgass. Nekem ez így nem pálya. De ettől függetlenül voltak fellépéseim. Voltak fellépések, de semmi közünk nem volt hozzá ahhoz, hogy eljussunk oda, hogy mi fellépjünk. Én, ha meghívtak, megyek, ennyi, de én nem puncsoltam senkinek, hogy tesó, nagyon jóba vagyunk, légy, legyen már fellépésem itt-ott. Ez is ilyen nagy csalódás volt, amit kérdezte az előbb, az nem stúdióra, viszont amikor én Pesten laktam, akkor benne voltam a közepében, és hallottam, meg láttam olyan rappereket, tudod, akik így mindig ilyen hova pozícionálunk, és hát ez nem én vagyok. Akkor mondhatni, hogy te inkább ilyen hobbizenész vagy? Tehát, hogy nem is inkább arra építesz, hogy te ebből egy megélhetést tudj kovácsolni, vagy esetleg sokan tudják a neved? Értelek, de sose volt prioritás, hogy én ebből éljek, meg sose volt prioritás, hogy nevemet tudják. Nekem a zene volt, meg az is marad, ami a lényeg, és annál nekem nincsen nagyobb dolog, amikor lemegyünk, és akkor a nulláról összeteszünk napvégére, tudod, egy zenét, és akkor az kurva jó. De onnantól kezdve én el vagyok ásva abban a szempontból, hogy ezt promotáljam, TikTokra tegyem, se energiám, és legfőképpen se kedvem nincs ehhez, hogy én ezt csináljam. És tudom, hogy ez ma már erre külön emberek vannak, akik ezt így marketingeljék. Nekem nem kell, és én meg lassan 30 évesen ezt tudom, hogy ez a hajó elúszott, hogy ebből éljek meg. De nem is érdekel egyébként. Gondolod, hogy ez korhoz kötött, hogy... Nem korhoz kötött, mert van olyan rapper itthon, aki majdhogy nem 20 év rappelés után most ért be, akinek nagyon örülök, hogy révbe ért, meg hogy ebből él, csak hát nem tudom azt, hogy korhoz kötött, ami szerintem picit, de mert hogyha érsz a korral, akkor talán azt is megéred magaddal, hogy ez azért nem magadat kéne mutogatni, hanem akkor inkább magadat építsd fel, de ne kifele. Ha úgy veszük, akkor jobb hamarabb elkezdeni így fiatalabb. Szerintem igen. Meg a fiataloknak kurva jó az a lehetőség, tudod, akik benne vannak. Vannak olyan alkalmazások, haver 28 éves, és nem értek hozzá, tudod, és én mit csinálsz? Mi történik itt, és én 28 éves szóval mutatni, kurva fiatal még elvileg. De hát most már 17-18 éves gyerekek konkrétan ebből élnek meg, tudod, és akkor nekem meg így, amit mondtam, az én Skype mikrofonnal vettem föl, ti meg már a Budapest Parkba léptek fel, és nem irigylem, kurva jól csináljátok, csak ez nem így volt a 10 éve. Igen, de sok minden változott azóta, sőt, nagyon fölgyorsult ez az egész menetrend, hogy hogyan jutsz el egészen attól, hogy zenekészítés és kiadás. Viszont amit én nem szeretek, az konkrétan azok a fajta beatek, amiket most egyfolytában nyomnak a producerek, hogy az mindegyik ilyen melodika az nincs, és ilyen buta, trappes, aláfestős, ilyen nem tudom, és szétadják és széteszik, és akkor a szövegírás részére meg nem szeretnék inkább hozzászólni. Szerintem most simán kimondhatjuk azt, hogy butult a szakma ilyen szempontból. Azt sem tudom, hogy kik a menők most, kik pörögnek, kik mennek, nem tudom. Én ezt már jó ideje elengedtem, mert amúgy konkrétan 3 naponta szerintem itt változik a paletta, tudod? Igen. És én ezt már nem tudom követni, hogy ki hogy megy. Hát nyilván nem olyan minőségben vannak szerintem, vagy nem is a minőség, hanem a belefektetett meló, hogy te összebaszol egy 4 loopos beatet, és akkor fölteszed 100-200 ezerekére, meg eladod ennek-annak. Hát csináljátok, haver, csak számomra nem erről szól a dolog. Ja. Ez így szerintem tök látszik az egészen, hogy pénz, meg a fém, tehát annyira nem oké. Meg hát ugye nem is érzed benne azt a fajta üzenetet, vagy hogy is üzenet. Persze. Hogy nincs meg az, hogy úgy hallgatom meg azt a zenét, mint mondjuk most tök érdekes módon pár nappal ezelőtt Pogány Indulónak az új számát hallgattam. Elindulok, hát győzzön a jobbik, én nem izgulok rá. Saját fizetésből elsőnek cipő, rappelek a tetű felnőtt ennyiből. Soha nem vettem példát senkiről, rajtam a fény, most én vagyok a példa. És azt vettem észre, hogy úgy magába az egész úgy beleszippantott. Tehát, hogy volt egy olyan flója, amit szerintem a srác lehet, hogy kicsit körbe-körbe tol, hasonlóképpen mindig, de átadja azt a fajta életérzést, amit át akar adni.
Hát egyébként, de amúgy a Pogiról azért az leri, hogy arról a csávon a szenvedélyez nagyon, tehát meg tiszteli a szakmát, tudod, tiszteli mindenkit, tehát képben van mindennál, ezt bárki megmondja, szóval ő kurva jól csinálja, nem ő a példa, szerintem nagyon sok más a példa, akik itt rappernek vannak titulálva, aztán egy baszott pop énekesnek se jók, meg nem tudom, érted, szóval... Persze, amit egyetértük, csak próbáltam felhozni valami pozitívabb. Ja, amit tök igazad van. Vannak jó előadók is. Na ő például egy kurva pozitív dolog szerintem a magyar szakmának. A csáv az egy hip-hop, tehát ránézel és hip-hop az egész ember. De közben meg hallom, hogy őt is fikázzak azért, mert néha belenyúlt rappekbe, meg mit talán, és ennek a faszt érdekel. 2025 van, alapból nem értem ezeket a dolgokat, hogy miért kell a rappen belül még valahova beskatujázni a dolgokat. Hát ember, üljön neki a zenéjel, a zene, azt leszarom, hogy trap, leszarom, hogy nem tudom, milyen alfajok vannak, mert nem is lehet ezt követni. Szerintem zenéjel, azt ha jó, akkor jó, tehát ennyi. Na tök érdekes, mert van drum and bass, nem tudom mennyire vagy benne. Drum and bass? Aha, én például ezt egy pár éve fedeztem fel magamnak, és akkor ott is tudom, mindig hallom, hogy elmegyek egy buliba, és akkor hogy nem volt jó az a buli, mert amúgy drum and bass volt, de mit tudom én, azon belül milyen faj. Én nem tudom, nem érdekel, nekem tetszett, és így csak tudom, hogy a DNB-ben is belül vannak ezek az undergroundoskodások, meg alfajok, és akkor én ezt nem tudom, tehát nem is érdekel. Ha tetszik, nekem drum and bass, érted. Az lehet, hogy én vagyok a hülye, mit tudom én, csak hát ha nekem tetszik, akkor az ennyi. És ez így van a rappel is. Te általában amúgy hogy szoktad viselni a kritikákat? Tehát, hogy ezt gondolom, szoktál te is kapni hideget, meleget? Ja, amúgy én óriási kommentolvasó jött, tehát amikor kiteszek ezzel, akkor mindig végignézem, amúgy mik a reakciók. Mert nyilván értem, aki azt mondja, hogy nem olvas kommenteket, az kurvára hazudik egyébként. Tehát nyilván érdekel, ha kilakad, akkor az már egy olyan, tehát az olyan dolog, hogy érdekel, hogy utána mit fognak mondani. Amúgy még a legelején az amúgy kurva szarul esett, amikor jött mondjuk, tegyük fel 10 jó komment, de jött egy komment, hogy kurva szar vagy. És akkor tudod, hogy nem azzal foglalkozol a 10 jóval, hanem mi a faszér mondja az egy, hogy az nem jó, és akkor belemész abba, hogy akkor ezek ilyen megfelelési kényszerek már. Szerintem ezt nehéz kezelni, holott nekem amúgy nincs akkora dolgom ezzel. Akik nagyon mennek, meg nagy előadók, na azoknak azért őket nem tudom irigyelni, azt az életvitát, meg azt hogy tudod, utcán is érted, hogyha valaki olyan faszopó, akkor akár megdobál téged az utcán, érted? És ez kicsit kellemetlen tud lenni. Nagyon kellemetlen tud lenni. Sőt, szerintem sokan szenvednek, vagyis hát nem szenvednek, de sokan vannak úgy vele, hogy túlságosan adnak arra, hogy mit mond a másik. Igen, és azt jól mondtad, hogy van beleszólásuk most már egyébként így a social médiának. Most nem nagyon szeretnék belemenni ebbe, de hogy például a politikai dolgok is tudod, néha arra épülnek, hogy mik vannak kommentben, és akkor influencerek mondják a dolgokat, meg a kérdéseket, hogy miért. Tehát, hogy neked semmi között ehhez az egészhez. Úgyhogy, és ez zenén belül is ugyanez van. Hogy van beleszólása, hát szerintem ott az előadók fölötti ember, aki ezt kezeli, annak van nagy felelőssége, hogy ezt hogyan tudja kezeltetni az adott előadóval az ilyen szar kommenteket, meg amikor már családszapulások mennek, meg fenyegetések, az kemény. Mondjuk a politikát alapjáraton nem értem, még kell belevinni a művészetbe, na de mindegy is. Alapból sehova se kéne belevinni, sajnos oda a legfőképpen nem. Igen. Főleg a mostani helyzetben ezek a kiéleződött dolgok, na de lapozzunk is. Már így belementünk a műfajokba, amúgy szeretném megkérdezni, hogy te így konkrétan műfajon belül miben mesterkedsz, mondjuk így? Én nagyon jó ide a Kurta barátom vitt bele, aki ugye volt is nálad. Változókhoz kőispánok, ugyan már főispánok, vadabb gengek nyugatnál, ezt a területet uralják. Hát, hogy mondjam neked, van ez a tipikus francia hangzás a Marseille-ből, amit a zsülék csinálnak, majd mutatok neked. Ta manière de m'aimer, ta manière de vivre ta pillée, ta façon d'être avec moi-même, si je fais des billets. Azt mondják rá, hogy afrobeat. Szerintem kurvára nem, mert van közte egy olyan tempósabb lüktetés az afrobeat, meg mondjuk a francia rapzenék között, az ilyen new school francia rapzenék között, hogy ez annyira megfogott, és amúgy nem sokan csinálják. Hallottam már egy-két próbálkozást itthon, de szerintem amúgy nem erre nyelvre van kitalálva az a tempó, meg az a dolog, de
Én most ebbe vagyok. Hogyha én rappelek, és most elmegyek zenét készíteni, akkor általában ezt a történetem egy 140 BPM, nem trap, hanem ez az afro trappes, nem tudom mit, tehát belemeltünk, tudod megint abban, hogy neve, nem tudom, azokat pörgetem most, de én rappelek ugyanúgy 90-es boom bapre. Megint odaadtam, megint oda lettem. Ketté törték az amulettem. Megint amulettem, amit fúj a szél. Össze-vissza, a lelkem megint útra kér. Bármire. Egyébként bármire vevő vagyok bármikor. Akár egy house-ra is, érted? Az asztalon hófehér abrosz. Megvan minden terítve flamóz. Amit csak akarsz, egyél így el. Mindenki követel egy-két hibát. Jól tudom, akkor van is egy ilyen drum and bass-es rappelős zenét? Igen, az a Hibiscusszal közös albumunk, a 100 producer, és abban a zenében ez egy full DNB, power DNB zene. Újra tele van a pohár, kifolyik mindenhol mindenre. Újra a padlón folyok szét, magam mellett kint tettem. És oda behívtam az Ercsi, a városon beli kis srácokat, hogy rappeljenek velem egyet. Amikor én kezdtem, akkor senki nem volt, aki segített volna nekem, én meg 5-6-7 évvel fiatalabbak nálam, és én ennyibe tartoztam nekik, hogyha már nekem volt egy olyan, érted, egy ilyen dolog a kezemben, amivel tudok segíteni nekik, akár csak egy felvételbe, akkor gyertek el, azt rappeljetek, és kurva jó a zenet szerintem amúgy. És ez amúgy teljesen spontán volt? Tehát, hogy ezt nem is gondoltad volna, hogy te drum and bass-re akarsz valaha rappelni? Freestyle-ozunk amúgy, amikor tudod, van egy vadulós este, akkor a house-tól elkezdve tényleg, tehát drum and bass-ig is megy. És a Hibiscus, a Hibi, ő úgy, mint te, ő drum and bass-ből jött, és akkor én rángattam bele a hip-hopba. De voltak azért még neki régebben olyan drum and bass setjei, pár beat, és ezt meghallottam, és mondtam, hogy ezt azonnal küldet, és szerintem 2 hét múlva már kész volt a track egyébként. És látszok meg, ők látod, ők olyan fiatalok, hogy mutattam nekik, és azonnal belementek, nem baszakodtak azzal, hogy ez nem rap, ez nem ez egy TMB beat, és felvettem mindenki, és nagyon jó zene lett szerintem. Ugye van ez a szovjet, jól mondom? A szovjet. Mindenki máshogy ejti, gondolom. Igen, van baj azzal a névkiejtéssel. Szerintem mi se tudjuk jól amúgy. De jaj, ez a legjobb része akkor. Én nem voltam ott, amikor névválasztás volt, én csak belekerültem oda. Jöttél, és akkor már mindenki tudta, hogy mi van. Nekem ez tetszik, barát. Hát ott az volt, hogy legyen valami franciás nevünk, mert mindenki a francia rappet szereti, és a Mentai bemondta, hogy akkor legyen szovjet. Úgyhogy így ennyi volt a névválasztás. A te szemszögedből hogyan alakult ki ez a crew? Tehát, hogy már hallottam, Kurta mesélt róla egy keveset, ugye? Már azt, hogy visszahallgatom, hogy mit mondok. Francis is azt hiszem beszélgettünk vele, és egy kicsit erről. És a te részedről ez így hogyan történt? Hogyan zajlott? Hogy nézett ki? Én a Kurtát kb. A semmiből ismertem meg, ugye ő a soproni MC ott. És kirakott egy zenét, azt hiszem a Párizs Freestyle című zenéje volt, és akkor láttam, hogy francia mezben van francia címe. Néha ki kell engedni, nem lehet mindig a duma felt. Bajnokok vagyunk, mint 2000-ben a Duna felt. A velünk nyomja, tudni kidől a Ture fel. Én meg akkor kezdtem, hogy tudod, már belehallgatni ezekbe a zenékbe. Mondom, te ki vagy, meg tudod, és így elkezdtünk beszélgetni, és nem mozdulok neked, tesó, az első beszélgetésünktől azt hiszem rá 6 hónapra én nála laktam. Úgyhogy nulla kontakt volt. Nulla kontakt volt. Találkoztunk egyszer, rá 1 hónapra még egyszer, és 6 hónap múlva Adnát Célni dolgoztam, ahol ő. Ott laktam náluk egy csomó, de innentől is csókoltatlak, amúgy Kurta, nagyon köszönöm, hogy megmentettél. Úgyhogy onnantól kezdve meg, ugye hát jöttek az arcok, ugye ő bemutatott a Mentának, meg a Francisnek, mert ő volt jóban már velük. És akkor annyit gengeltünk már együtt ott a fiúkkal, hogy jaj, jött az ötlet, hogy hát mi a faszért csinálnánk egy krút, ha már ilyen jóban vagyunk, meg hogyha lemegyünk a Kurtához, mindenki máshonnan jön, akkor ott egy éjszaka alatt megcsináltuk az albumot. Egy éjszaka alatt, és ez nagyon kínos, hogy az Underrate album volt a cím, bocsánat, egy kicsit elfelejtettem. Igen, tehát egy éjszaka volt. Oda jött a Hibi, az összes beat a Hibitől van, azt hiszem talán egy zene az nem, az Fami. Mindig csak azt látom, ha valaki szúró szemmel méricskél. Leszek a baj, vállalom, de mégis én. Legyen már fél idő, elvesztem az élet ízisén. Mennyi szar jön ki, és mennyi jót nyel el az étel. Minőségi vér folyik el az De egy éjszaka. Ezek a lényegében a beatek már megvoltak. Oda már úgy mentünk, hogy megvoltak egy éjszaka alatt meg elkezdtétek írni a szöveget, freestyle, stb. Azt mondtátok, ez jó, fölvétel, pum-pum, és hát nem tudom, 8-kor elkezdtük, hajnal 5-6-kor meg már
már csak keverés volt utána. Ja. Azért ez durva. Hát annyi talán, hogy a Menta nem volt ott azon az estén, de a Frenya, Kurta, meg én ott fölköptük a verzéket, és kész volt az album. És hány szám is van rajta? Azt hiszem 6 vagy 7 talán, meg talán még egy skit van. Ott a központnak van egy skit része, de ja. Van róla 2 klippünk is, tehát lehet, hogy 3 arról az albumról. Nem tudom, hogy miért, sajnos, de nem ment nagyot az album, pedig amúgy szerintem egy kibaszott jó lemez lett. Nagyon változatos, minden beat tök más stílóban van. Szerintem egy kurva jó lemez lett egyébként. Nem lehet, hogy ott inkább csak a marketing az, ami nem működött, hát és ismét az legyen szóba, igen. Ott nem akarok a mások, vagy a srácok nevéből beszélni, de szerintem ők se azért zenélnek már, hogy hú, a marketingeink utána. Nyilván a Menta ott a kivétel, aki már 15 éve a hősökkel nem kicsit ment itt az országba. Mi meg a többiekkel, hát mi ebben ragadtunk bele, ami vagyunk. De nagy respekt a Mentának, hogy bevállalta ezt velünk egyébként, óriási tisztelet. És nem gondolod, hogy lehet, hogy jobb lett volna egy kicsivel az album, hanem egy éjszaka rakjátok össze? Szerintem nem azon ment el. Szerintem amúgy van, lehet, hogy igazad van, de viszont annak is van egy ilyen tök jó hatása, hogy amúgy tök hallatszódik, hogy így valamiért egybe van, tudod? És ennek amúgy kurva nagy része szerintem az, hogy egy éjszaka sikerült. Nyilván amúgy bárki azt mondja, hogy ez egy fasság, mert hogy elfáradsz, nem lehet odafigyelni a felvételre ennyi ideig. Szerintem ott flowba volt mindenki. Jó, vadész, kedvünk is volt, minden volt. Meg volt a löket is. Minden játszott, úgyhogy ja, ott megint a marketing része volt, meg ott úgy voltunk a srácokkal, hogy szerintem nagyon sok előadónak van a fiókba legalább 50 zenéje éveken keresztül, és mi úgy voltunk vele, hogy ezt nem hagyhatjuk, és kitűztünk magunknak egy ilyen deadline-t, hogy ez a nap itt ki kell baszni a lemezt, akármi van, tudod? És akkor a végén már így még hiányozott pár verze, meg újra akartuk venni, mert nyilván voltak bele javítások, de ott azon ment el, hogy túl korán tettük ki szerintem, meg hát a marketing tesi az, ami nekünk nagyon nem megy. Ez a legnagyobb érvágás az egész industry-nak, komolyan mondom, hogy olyan sok értéket tud ezzel elveszteni amúgy a média, mármint egy szociális média is, meg a zeneipar is, meg stb. Hát meg telített a piac, tudod? Igen, ez... Fölnézel egy rap csoportba, fölnézni egy rap csoportba Facebookra, az biztos vagyok benne, hogy 2 percet tett ki valami videós felvételt magáról, ahogy rappel. És most ebből szűrt ki azt, hogy ki a jó, meg ki a nem, érted? Igen. Ez így kurva nehéz egyébként, hogy ennyien rappel, nem is tudom kinek volt a sora, hogy túl sok az MC, de kevés a mikrofon, és ennél ez nekem is ennél real sor amúgy. Mindenféle MC lép előtérbe, kevés a mikrofon, 1, 2, 3, túl sok lett az MC itt a láthatáron. Ha jól tudom, akkor nem csak a Szovjetba vagy, van több crew is, ha jól tudom, akikkel együtt dolgozol? Hát amúgy nagyon-nagyon sok volt, meg van, nem tudom, hogy melyik crew hogy áll éppen már, de hát hogyha így időrendi sorrendben akarunk menni, akkor nyilván a Spanyaim a Tercsibe volt a legelső, de az még nagyon kezdetleges volt. Utána jött az első komolyabb, az a Soul New formáció volt a Leo testvéremmel, akivel sajnos egyéb okok miatt nullára csökkent a kapcsolatunk. Viszont ott az a crew az volt az első, amikor azt éreztem, hogy ebből lehet valami több, meg így nagyon sok koncertünk volt ahhoz képest. Lekopott térképek, lekopogott élmények, eldobott értékek, évfélre. Na, itt is van felénk, aki nap itt nap egyre jobban megy lefelé. Akkoriban benne voltunk a Slanguage kiadóban, amit nickname-mel csináltunk, úgyhogy ott az volt az első komolyabb. Aztán emellett volt a Trio 3Z, Szászalombattai testvéreim, csókoltatlak titeket innen is, Zoli, Zalán, Ziál. Idegmelek minket semmi sem gátol, ami kell, az már réges-régen megvan. Zöld lámpa villan, ha a motiváltság elhagy. Zombi világban a fogyasztói Z-generáció. Az ez a formáció, ami azt annyira imádom, mert így akkor zenélünk tessék, amikor akarunk, és így akkor intézünk fellépést, amikor akarunk, tehát hogy ott az Alánnak van egy olyan kontaktja a zeneiparban, hogy azért tényleg bármit el tud intézni nekünk a faszi. Kibaszott jó formációt, 3-an vagyunk, Zoli beatboxol egy looperrel, azzal vesszük fel a loopokat, arra a looperre az Alán rágitározik, rászintizik, és akkor én rappelek, meg ők is rappelnek. Az egy olyan formáció, amiben szerintem nagy potenciál lehetne még mindig, mert tök egyedülálló egyébként.
És hogy jól átszélt neked a kérdést, de még volt a Crackhouse-léből, amiből szintén személyes okok miatt léptem ki. És most nagyon-nagyon remélem, hogy senkit nem hagyok ki, meg hát ugye a Last of Us, amiről beszélgettünk. És melyikhez húz leginkább amúgy a szíved? Ez lehet egy kicsit személyes kérdés. Ez személyes kérdés, és nem tudok, ez balanszban van. Tehát, hogy van a Trióz zenekarunk, ott nagyon régóta ismerem a srácokat, 10 plusz éve, de van a La Soviet, akikből meg tényleg semmiből lett egy ilyen minden bandánk, hát őket meg azért, mert a mai napig bármikor tudod felcsergeted, és akkor tudunk menni bandázni. Úgyhogy ez a kettő, ami nagyon szívemhez közel van. És olyasmi még nem gondolkoztatok, hogy csináltok ilyen kollaborációkat? Ez szóba se jött, de ez nem baj, mert tök különálló. Tehát ugye a Trióz az egy ilyen nagyon különálló, nagyon egyedi hangzás, meg hát alapból örülök, hogyha azzal a két csatot tudok találkozni valamikor, meg örülök, hogyha a Last of Us is összeegyeztethetetlen, tehát hogy ez a felnőtt életnek a szarabbik oldala, amikor már annyi dolog van, hogy tényleg nem tudtuk találkozni. Igen, pont, és akkor erre referálva akarom kérdezni, hogy ezt időileg, meg így mindenhogyan ezt hogy bírod? Ezt gondolom azért ehhez tartozik egy kis tempó is, hogy azért jó, hogyha kiadtok új zenéket, jó, hogyha foglalkoztok a bandákkal, stb. Ezt hát hogyan menedzseled ezt így? Nehezen. Őszintén mondom, hogy nagyon nehezen, mert tehát, ha felnősz, akkor azért ott van felelősség magad mögött, magad irányába is van felelősség. Nyilván mindenkinek van polgári munkája, mert nem ebből veszünk Rolls-Royce-t magunknak majd a hétvégén. Hát szar, mert nehéz, mert tényleg összeegyeztethetetlen néha. Tehát, hogy nagyon jó vagyok találkozni, de utána tudod, hogy mondjuk lehet nem látod őket 2 hónapig. És hát ez sajnos az ilyen. De azért így online tartjátok. Egyértelmű, csak hát tudod, azért mi még abból a korból jövünk, hogy sokkal jobb a személyes kapcsolat. Oda mész a kapuhoz és ordítesz be, hogy ki jöhet ez? Bárcsak lenne még mindig, úristen, de szép volt. Mennyivel szebb volt az egész. Igen. Hát ja, viszont ez az online része is ebben a szempontból tök jó, hogy lehet velük telefonálni, lehet velük pötyögni, lehet velük írni. Hát csak ja, főleg a zenélés az, amit mondtam neked a legelején, hogy nekem az kell, hogy ott legyünk egy térben, egy időben, és úgy szülessen meg a zene. Hogyan született a legelső klipped? Milyen volt az első klipforgatásod? A legelső klipforgatásom az Érdem volt, egy faszinál, azt hiszem Vezok néven futott a hangmérnök, az a 7 nap Ziál Eszkel című szám volt, az egy ilyen, hát ez nem is a klip, ez egy ilyen kis stúdióklip volt, ott a stúdióban leforgattak a klippet, az első komolyabb az meg a Ziál a pálya címmel ment, Csókoltatlak Geridan, Illés, Gergely, Ercsiből. Nagyon sokat vele csináltam, sok szólóklippemet egy Ercsi kamerásráccal forgattunk. Az egy kurva jó élmény volt, mert ott tényleg olyan volt már, hogy itt, na akkor most itt klippezünk, tehát ott már forgatókönyv volt, tudod. Metróba forgattunk, koncertünk volt aznap, lemezbemutatónk volt aznap, Pesten voltunk, bandáztunk, jöttek oda az emberek, hogy mi is benne, vagy mi. Na, az a mai napig fel van az a videóklip. Az egy zseni élmény volt, és ennek már 10 éve, haver. Ja. Azért az nem semmi. Igen. Ez a Zial név, ez mit is akar? Azt nem... Top secret. Top secret info, nagyon szerintem egy kezemben megszámolom amúgy, hogy ki tudja, ezt most nem személyeskedésnek vett, de ezt így megtartom magamnak. Az izé meg abból jött, abból már szívesebben tudok mesélni, az Zialból ott volt egy olyan, hogy megértem úgy a zenélésre, hogy nekem, én tartoztam magamnak azzal, hogy itt most akkor van egy ilyen switch, hogy ez névváltoztatással eredményezett, hogy nekem ez így kellett. Semmi értelme nincsen, mert én tudom, csak hogy én tartoztam magamnak ennyivel, hogy az egy korszak volt, viszont innentől kezdve meg már tudok úgy zenélni, ahogy teljesen én akarok, azokkal, akikkel én akarok, azt sem, amit én akarok. Aztán így, ez csak egy ilyen alter egónak indult, de annyira megtetszett, hogy ez maradt most az állandó név. Hát, és maga a Zizi, az miért pont Zizi? Tehát, hogy ha valaki azt mondja, hogy Zizi, akkor lehet, hogy arra gondol, hogy... Ja? Hát fiú, amúgy van az állapot, amikor kajak Zizi van, de azt is kevesen tudják, hál' Isten, most már néha van elrugva a pöttyös labda, de hát na, ismerjetek meg erre, ezt üljünk le egy sörre, és nem tudod, hogy miért Zizi az Zizi egyébként, én ezt tudom mondani. Ez így gangsta. Ja. Jól hangzik, jól. De amúgy ezt szerintem talán a Francis kezdte el mondogatni. Tehát akkor még Ziál volt, amikor Last of Us volt.
asszám, és akkor mindig mondta a Francis, hogy Zizu, mit tudom én, és akkor így tök rajtam maradt. Ja. Volt amúgy több ilyen mérföldkő az életedben, amit úgy gondoltál, hogy ezt így azt mondtad, hogy na itt most véget ért valami, és kezdődik valami új? Így, az, hogy véget ért és új, az nem, de mérföldkövek vannak, nagyon sok. Amit mondtál például az első komolyabb klip, akik miatt én elkezdtem rappelni itthon a DSP zenekar, crew, velük a közös zenét megcsinálni, úgyhogy velük ott voltam. Nekem az egy ilyen gyerekkori állam. Tehát apám, anyám vitt fel engem DSP koncertekre, 12 évesen, mert be sem mehettem volna a Dürerbe, ők kísértek föl, hogy megnézzem őket, és akkor 10 plusz év múlva meg velük csináltam zenét, az nekem egy nagyon kemény volt. Akkor földalatti mozgalommal csináltunk egy videóklipet, rengetegen benne voltunk egy posztrackban, az már 1 millió fölött van, azt is elkönyveltem magamnak, hogy részese voltam egy ilyen millió pluszos megtekintettségű dolognak. Szoszi, itt a poszi, egy madár se száll ide, ez 5 csillagos szálloda, látod nem akármilyen a felhozattal, a föld alatt mozgunk, egy beaten osztoztunk, hogy maradandót alkossunk. Úgyhogy ja, ezekre így kurva jó visszagondolni, amúgy tudod, hogy így nem volt haszontalan az egész így. Meg biztos lenne még, de ezek jutottak így. Meg hát a kapcsolatok amúgy, azok is mérföldkövek, akikkel elkezdesz beszélni egy zene miatt, de utána megmarad a kontakt a mai napig, és az is egy olyan kurva jó, hogy ha nincs a zene, akkor nincs ez a barátság. Tehát ezek szerintem nagyon, nagyon jók. A mostani baráti körödöm úgy mondhatni is, hogy inkább ilyen zene alapú. A zene által lett, mert nagyon szűk, réteg ez a baráti kör már, mert amit beszéltünk az előbb például időhiányában, hogyha van időm, akkor szeretem arra fordítani, mert szeretem azokra fordítani, akikkel szeretek lenni. És ez most már mondjuk egy ilyen, régen mondjuk 20 fő volt, most szerintem 6, tudod? De ez nem baj, szerintem ez nem baj, hogy inkább azokkal vagy. De ja, tehát hogy ezért is hálás vagyok rohadtul a zenének, mert a kapcsolataimnak a 95%-a szerintem az most a zene miatt van. Remek. Igen. Az első koncerted az mikor volt? Jó, jót kérdezel. 2000... Húha! 14 éves voltam, vagy 15 éves voltam. Fiatalon kezdtem. Igen. Most hadd nem atakozzam ki neked, 97-es születés. 11 éve. Hát ja, úgyhogy 14 voltam, és akkor tudod, hogy volt fellépés, nem volt 3 hónapig semmi, megint bementünk 5 embernek rappelni, aztán jöttek már komolyabbak, úgyhogy ja. De ezek ilyen freestyle-os eventek voltak? Nem, ez konkrétan koncertek volt. Volt freestyle-os event, freestyle plusz koncertek, meg volt olyan, hogy csak koncertek, meg voltak olyan, hogy több fellépő egyszerre egy koncerten, és akkor ki lehetett pörgetni a neveket, akik ilyen feltörekvő előadók voltak, mint mi. Úgyhogy ja, de szeretek koncertezni, azt nagyon szeretek. A promótálás nem megy, de koncertezni nagyon szeretek. És mi volt a legnagyobb koncerted, amire azt mondod, hogy ez a top notch, onnantól lejjebb nincs? Nem az volt a legnagyobb helyszínben, meg a legnagyobb nézőszámú, de emlékszem, hogy Csepelen voltunk valami nagyon hardcore rock kocsmába, és ott felléptünk még a Szólanyóval, Leo meg én, és ott olyan hangulat volt, hogy így akkor néztünk egymással a Leóval koncert közben, hogy ezek várják a szövegünket, hogy nyomtuk az zenét, és így nyomták vissza, és így, úristen, és nem volt egy nagy fő, szerintem 80 ember volt bent, vagy 100, de az a halálos ágyamon emlékezni fogok, ahogy én néztem a tekinteteket, és meg voltak őrülve, tudod. De voltak ilyen mini fesztiválok a Balatonon, a Balaton-Szárszó kezdett fia előtt fellépni, voltak ilyenek is, de hangulatra nekem az a Cseppel, az forever, az nagyon kemény volt, úristen. Jól hangzik egyébként. Ja, az jó volt. Fesztiválokon is már voltál? Fesztiválokon nem, van a Secret Reality nevű crew, ők csináltak ilyen 1 meg 2 napos fesztiválokat, de az csak hip-hop, csak underground hip-hop, de ott mindenki volt, úgyhogy azokon voltam, azok nagyon jó szettek voltak, Balatonon az a Szárszó volt, ezeken kívül csak ezek a tipikustól, ezek a kis kocsmai fellépések voltak, meg pubok. És ezt jobban szeretted, mint hogyha, vagy nem, volt valaha úgy álmod az, hogy egy olyan nagy színpadon legyél, akár egyedül persze, is, vagy klubba, hogy... Persze. Ez mondjuk a mai napig megvan. Tehát, hogyha mit tudom, azt mondanák, hogy mennyire egy fesztiválra fellépni, vagy mennyire a Budapest Parkba fellépni, vagy az új Dürerbe fellépni, én egy darab percig nem gondolkodnék rajta. Persze, hogy mennék, nagyon szeretnék menni, de hát tudom, hogy ehhez az kell, amit már ugye többször is felhoztunk, hogy
Hát ez a marketing, igen. Promotálás, igen. Azért főleg megmutatni ott az embereknek a számokat is. Hogyne. Igen, mennyi ember követ, ennyien hallgattak, Spotify, iTunes, mindenhol fönt vagy, blablabla. Igen, csak hogyha a számok tengerében nevezünk a minőségben, az nagy szar, mert nem a számok adják meg a minőséget soha. Föl itthon meg aztán ez pláne igaz. Tehát vannak itt 10 milliós klippek, amiket nem mutogassunk inkább. Nem tudod. Igen. Mik a további tervek, hogy mi az, amit most így ebben az évben konkrétan mondjuk szeretnél elérni? Mindig gondolkozok, mindig van a fejemben egyébként terv, főleg albumokban, én nagyon szeretek albumokba dolgozni. Most is, vagy hát már raktam ki legalább, azt hiszem 3-4 album van mögöttem, de arra jöttem rá, hogy nagyon szeretném, amit már egyszer most beszéltünk, hogy ezt a fiók kisöprést, mert olyan zenék vannak a fiókban, amit amúgy kurvára sajnálok, hogy az értem a logikát, meg tudom, hogy miért van ez, hogy meg te is tudod, ha gondolom csinálsz egy zenét, hogy mindig az új a szerelem. Igen. Megcsinálsz valamit, akkor az lesz a legfőbb, az a legjobb, ez most a top. De mondjuk rá 2 napra csinálsz még egyet, akkor az előző, az meg így be a fiókba, azt nem nősz hozzá soha többet. És ezt szeretném idén, amit most raktam ki egy hete, egy zenét, ami új zene elvileg, azt közben már 2 éve a fiókban van, tudod? Hogy ezeket szeretném, hogy átnézem a dolgaimat, amik már nagyjából kész vannak, vagy ha kész is vannak, akkor azokat felteszem Spotify-ra, pörgessék, hallgassák, de ennyivel tartozok önmagamnak, meg annak az akkori belefektetett energiának, időnek, pénznek, hogy baszki, ezt ki kell adni, mert ez nem maradhat, meg akkor minek csináltam. Így van. Érted? És ebből van szerintem 100 legalább, ami ezt most át kell nézni, hogy az meg menjenek ki, de hogyha meg albumban gondolkodunk, akkor van terve 2 is, van egy szóló lemez. Hát azt mondjuk nem érném, hogy idén ki fog jönni, de ja, rajta vagyok, nagyon szeretek albumban gondolkodni tényleg. Fellépések terén is vannak már? Semmi. Nincs? Szóval azt mondtam neked, hogyha én úgy vagyok vele, hogyha koncert van, szerintem 3 nappal ezelőtt tudom meg, hogy nekem kéne menni fellépni, és akkor gyorsan összekaparom magam, aztán akkor indulás, de... Akkor ez inkább így a krúg szempontjából szokott intéződni, igen, engem ilyen utálnak szervezést, mert nagyon durván kimaradok belőle, én nagyon rajta vagyok aznap, a koncert napján, de én addig nem eltűnök. És szerinted ezt nem kéne megváltoztatni? Egyértelműen, de hát én ilyen vagyok. Én mindig ezt mondtam a srácon, hogy figyeljetek, nekem adjatok ilyen beatet, megreppelem 2 perc múlva, de utána nehezen tudnak elérni engem. És miben tudnád amúgy elképzelni magad, hogyha vesszük így az egész milliójét, hogy hogyan működik az, hogy most eljutunk egészen a színpadig, mi az, amiben te tudnád támogatni a csapatot, hogy akkor az most a te felelősséged, azzal te foglalkozol, azt te csinálod, mindenki érdekében. Figyelj, mivel nem voltam még benne, nem is tudok neked erre válaszolni, viszont tudom, hogy óriási felelősség, meg szopásra jár ez az egész, hogy mondjuk oda kell, megint ugye a promotálásról beszélünk, alapból beszélünk arról, hogy helyszín. Megbeszélni a helyszínen, hogy melyik nap, a helyszínen milyen hangtechnika legyen, ki legyen a hangtechnika mögött, ki legyen a fénytechnika mögött, ki legyen előttünk, ki szedi a belépőt, tudod, minden, és én ezekből kimaradok, és amúgy kurva szarul érzem magam, hogy kimaradok, de úgy érzem, hogy én most ez ilyen tök bullshit, de hogy oda mennék és elbasztám. Tehát, hogy többet tartanám. Esküszöm. Tudod, és ezt amúgy próbálom, mert amúgy tök érdekelne az, viszont lehet úgy van, hogy ha mondjuk másnak kéne szervezzek bulit, akkor lehet, hogy azt jobban oda tenném magamat, hogy megcsinálom, tényleg érdekel, mi legyen, hogy legyen. Mármint olyat, akit nem is ismersz úgy annyira? Azt szerintem tök mindegy, hogyha mondjuk lenne egy helyszín, ahova lehetne szervezni, és mondjuk én tudnék oda valami nagyobb nevet hívni, aki megmozgatja a várost, meg megmozgatja a népet, akkor én ráírok az adott crewra, vagy az MC-re, utána én azt tudod, és akkor megy vissza a levél, hogy akkor ők ezt mondták. Nem próbáltam még ki, de lehet, hogy az jobban menne. Én tudom magamról, hogy én nem tervezem ezt ilyen nagyon komolyan csinálni, és akkor szerintem ezért szarom telibe egyébként, hogyha a saját koncertről van szó. Hogy így elhívnak, jó, megyek, intézetek mindent. Tehát, hogy és ez nem azért van, mert magát a koncertet szarom le, hanem a folyamatot, tudod, igen, hogy... Igen. Ja. Hát jó, az érthető abból, amit elmondtál, de úgy kíváncsi voltam arra a részére is, hogy mi lenne, ha.
Csak közben meg van bennem egy olyasmi lelkesedés, mert tök örülök, hogy na, megint van koncert, megint lehet menni, de még mindig nem veszem ki a részem semmibe, csak az aznapján oda megyek, viszont akkor meg úgy jövök le a színpadra, hogy 5 kilót fogytam, meg tehát hogy én szétugrálom az 0. perc az utolsó percig, azt tudja mindenki rólam, hogy akkor fellépek, akkor viszont veretés van. Ez viszont jó, hogy ennyire beleéled magad. Azt nagyon szeretem. Ez mindenféleképpen, főleg a hip-hop kultúrában szerintem ez elengedhetetlen. Hogyne. Szerintem az íre a pont egyébként, mikor megcsinálsz a zenét, megcsinálsz egy albumot, és az meg eljönnek meghallgatni. De akkor neked oda kell tenned magad olyan szinten, hogy tényleg úgy gyere le, hogy összeesel. És én ezt ha 5-en hallgattak meg 14 évesen, akkor is úgy jöttem le a színpadra, hogy haver, valaki hozzon egy pólót, nem tudok hazamenni, mert annyira át voltam izzadva, és ez a mai napig így van, hogy egy művelődési házba is úgy lépek föl, egy nagy koncerten is úgy lépek föl, hogy akkor viszont köszönöm a lehetőséget, és akkor oda is rakom. Téged amúgy ez így mentálisan hogyan szokott úgy érinteni ez az egész? A koncert? Része? Akár az is, meg így, hogy a zeneiparban hogyan tudsz érvényesülni, meg akármi. Annak örülök, hogy nagyon jó sok barátom lett ebből az egészből, viszont annak nagyon nem örülök, hogy akiket én rohadtul tiszteltem, mint zenészek, Istenem megismered őket, ez a tipikus van, hogy ne ismerd meg a hősödet, vagy valami ilyesmi, vagy a bálványodat, az hatványozottan igaz, mert nagyon sok emberbe csalódtam, akikkel még zenéltem, és klipünk is van, és ők most abban vannak, hogy mekkora emberek, meg mekkora rapperek. Közben meg ott voltam minden egyes pozícionálásnál, hogy ők hova léptek a saktáblán. Úgyhogy nagyon sok jó, de nagyon sok rossz hatás is van a zené életben szerintem. Hát a koncertek az a legjobb szerintem utána tényleg. Utána, ha úgy mész le a színpadról, hogy ez kurva jó volt, és tök hálás vagy, hogy bárkit is érdekel. Ha 3 embert, még egyszer mondom, akkor 3 embert, ha 30-at, a 100-at, akkor 100-at. A te felelősséget tartozol azoknak az embereknek, hogy eljöttek téged meghallgatni. Én ezt most mély tisztelettel mondom neked, hogy szerintem ez a legjobb, amit tudsz csinálni, legalábbis ebben a műfajban, mert ez, ahogy észrevettem, részekben kezd kicsit kihalni is. Egyértelmű. Tényleg úgy ez nincs meg. Hát haver, nem egyszerűen hallom, hogy nem lépek föl, mert az van a belépve a szerződésben, ha nincs itt 50 ember, vagy nem adtunk el 50 jegyet, akkor nem lépek fel. Te mi a faszról beszélsz? És amikor még 10 embernek léptél fel, akkor az jó volt a 10 000 forint plusz 2 borsodé, most meg már nem jó. Tehát ugye érted, hogy én nem fogom ez is nagy bullshit, de én soha nem fogom elfelejteni, hogy én honnan kezdtem, meg hogy egyedül kezdtem, és tök hálás vagyok a mai napig. Hát volt, amikor érted, megnyílt 100 napban Dunaparton azt hiszem egy kávézó talán, vagy egy borozó, vagy nem tudom mi, és mondták, hogy eljöttök fel? Mondom, persze tesi, hát hogy nem mennénk? Hát persze, bárminek örülünk. Hát a tisztelet meg alázat, ami nagyon sok MC-ből hiányzik egyébként, meg nem csak MC-ből, előadóból. Hát szerintem, hogy bárkiből is, mert annyira materialista világot és földgyalsót élünk, hogy egyszerűen nem tudsz elmenni, már nincs meg az, mint hogy én mondjuk úgy nőttem föl, hogy falu mindenki köszönt mindenkinek. Hát most azóta 20 év után visszamegyek falura, és jó, ha 3 ember köszön nekem, de én mindenkinek köszönök még mindig. Na hát ez az alázat, meg az, amikor tudod még, hogy honnan jöttél. Tehát, hogy mondom, amikor olyan MC-kkel találkozok kocsmába, akikkel még 5 éve de akkor a tesók voltunk, azt most éppen hallgatják 5x10-en, akkor ő már nagyon nagyban van. Hát ha akkor szia. Tehát, hogy én köszönöm, hogy jöttél, nagyon szívesen, de visszafelé nem fog. Igen. Kárlatlan tud lenni, főleg ezek a felismerések, amikor rájössz arra, hogy volt már úgy benned olyan érzés, amikor azt mondtad, hogy te is rossz irányba változtál? Így tudod, hogy magadat, mintha látnál a tükörben, és akkor azt mondod, hogy hát ez nem biztos, hogy... Vagy valaki más esetleg mondta neked. Hát most nem nagyon akarok belemenni, de vannak utóhatásai, tudod, egy-két estének, vagy egy-két dolognak, ami... Hát az nem jó utána realizálni, hogy elmentek 2-3 napok egy hétvégén úgy, hogy tudod, semmiről nem tudsz, de nagyon verettétek akkor azért a zenélés, meg mit tudom én, meg hát a vele járóit. Szerintem azt kell realizálni, hogy ne nagyon csúszál le a csúszdán semmilyen szempontból, se egészségügyileg, sehogy, meg kapcsolat terén is, mert lehet itt aztán összebaszni is, de legfőképpen önmagaddal. Igen. És hát éreztem azt 1-2 alkalommal, hogy akkor most top van, és akkor tudod, át kell gondolni, hogy ez nem azért van, hogy szétbasszuk önmagunkat. Mi az, amivel legfőképpen tudnád motiválni a közönséget, vagy azokat az embereket, akik most kezdenek így a hip-hop területén mozogni? Nem feltétlenül a hip-hop területére mondom ezt, de én mindig azt szoktam mondani, hogy
én hálás vagyok azért, amire ezt megtaláltam nagyon kiskoromban, ezt a dolgot, önmagamban, hogy zene, meg az, hogy hip-hop, és számomra ez semmi más, csak az önkifejezés. És ez egy olyan fogalom, ez a szó, ez az önkifejezés, ami akár hiszed, akár nem, szerintem nagyon sok embernek nem lesz meg, és soha nem is találja meg önmagában azt, hogy mivel tudod magad önkifejezni. Értem, hogy neked van egy munkád, értem, hogy nagyon jó keresel vele, értem, hogy te vállalkozó vagy, de ha a pénzért csinálod, az nem önkifejezés. És ezt próbáltam átadni neked végig ebbe a podcastbe, hogy én szeretem ezt csinálni, szívvel, lélekkel, a kiskoromtól kezdve, és én ezzel tudom kifejezni magamnak is, meg másoknak is, meg mindenkinek, hogy hallgass meg egy zeném, az vagyok. Bármelyiket meghallgathatod, mert az vagyok. És nem feltétlenül mindenkinek ezt kell csinálnia, érted, én egy pálcikámbe tudok rajzolni, valaki meg olyat rajzol, hogy azt a kurva, tök irigyellek érte, és ő meg azzal fejezi ki magát, és szerintem ennél szebb dolog az életben nincsen az, hogy ha te megtalálod azt a tevékenységet, amivel megtalálod önmagad, és bele tudsz temetkezni, ha boldog vagy, ha szomorú, vagy ha bármi történt veled. Ennyit tudok elmondani. És én a végéhez csak annyit tennék hozzá, hogy ami még nagyon fontos szerintem ez a tisztelet, nem csak mások iránt, hanem önmagadért is, hogy amit csinálsz, tiszteled magad annyival, hogy nem szólod le a saját munkádat, nem félsz az egésztől, és képes vagy kiállni a saját igazad mellett. Ez így van. Úgy, hogy tényleg azt úgy becsülettel tud fogadni, hogy igen, már pedig te ezt megcsináltad. Igen. És mindegy az, hogy most olyan jó lett, vagy olyan rossz lett, de megcsináltad. Szóval aki végignézte egész eddig az adást, az elejétől fogva értette, hogy Zizi mire akar kiukadni. Ja. Hát elsősorban nagyon szépen köszönöm, hogy eljöttél. Köszönöm szépen, tessikém. Ez egy nagyon jó beszélgetés volt szerintem. Én is elhoztam. A végére már megint csak egy olyasmit kérnék, hogy 3 előadót kérlek, mondj, akit meghívhatok. Annak a hátsó dolgaiban, hogy mindig kutatom ezt a maradék 2 nevet, de sajnálom, a szűk réteg ezt hozza ki, egy embert tudok ajánlani neked, akivel legutóbbi lemezt csináltam, a másik azt a című lemezemet, az Hibiscus, úgyhogy őt tudom ide küldeni, nem fogsz benne csalódni, nagyon jó gyerek, úgyhogy Hibi, tiéd a pálya, remélem, hogy el tudsz jönni. Én is remélem, hogy el tud jönni, és nektek pedig nagyon szépen köszönöm, hogy megnéztétek ezt a részt is. Következő részben valószínűleg Hibiscusszal fogunk találkozni. Hibiscus? Az, ahogy akarod, tesó, Hibi. English Hibiscus. Na jó. Köszönjük szépen. Köszönjük szépen. Jábró, köszönöm szépen. Óriási tisztelet. Köszönöm szépen. Én köszönöm, hogy kibírtad egy kicsit elrepülted az 1 órát. nehézkes nyögéseimet. Most nem éreztem magam a toppon, ne haragudj. De teljesen rendben volt minden.